Sziasztok kincsvadászok, üdvözlök mindenkit a Kalóznaplón, ma pedig a Sea of Thieves, Safer Seas és High Seas játékmódjai közötti lényegesebb különbségeket fogjuk megnézni. A Sea of Thieves minden live service játékhoz hasonlóan minden szezonnal egyre több lehetőséget kínál. Nem csak abban dönthetünk, hogy merre tereljük hajunkat a virtuális habokban, vagy hogy melyik küldetést válasszuk, hanem azt is, hogy milyen világban szeretnénk kalózkodni. A játék 10. szezonjával megjelent Safer Seas játékmód lehetővé teszi, hogy egy teljesen nyugodt, PvE fókuszú világban játszunk. De mit is jelent ez pontosan? És ez hogyan viszonyul a jól ismert High Seas kalandjaihoz? Ezt fogjuk most kivesézni. A legnagyobb különbség, hogy a High Seas nyílt világú, többjátékos élmény, ahol más játékos legénységek is ugyanazon a térképen hajóznak. Így a PvP mindig benne van a pakliban. Ez nevezhető a klasszikus Sea of Thieves élménynek. A Safer Seas viszont ezzel szemben teljesen nyugodt. Csak te és maximum 3 barátod lehettek a szerveren, ez nyilván attól függ, hogy milyen hajótípust választasz. Más játékosok tehát nincsenek, így nem kell attól tartanod, hogy a játék 16. szezonjával érkezett tartalom miatt a szervereken jelentős mértékben megnőtt Reaper hajók legénységének éppen a tekincsedre fájna a foga. Eredetileg a Safer Seas-ben kevesebb aranyat kaptunk minden eladott kincsért, de ez már a múlté. Most már minden sikeresen leszállított kincsért teljes árat kapsz, csak úgy, mint a High Season. Ez mindenképpen hatalmas segítség a kezdőknek, főleg ha az első hajódat készülsz megvásárolni. A High Season akár 500-as szintig fejleszthetőek a különböző frakciók, és elérhető a Pirate Legend státusz is. A Safer Seas-ben viszont csak 25-ös szintig fejlődhetsz, és a Kalóz Legenda rang sem elérhető. Ehhez ugye 3 általad választott frakciónál kell elérni legalább 50-es szintet. A High Seas-ben minden frakció elérhető, beleértve a Reaper's Bones-t és az Athena's Fortune-t is. Részt vehetünk frakcióharcokban, harcolhatunk más játékosok ellen, és teljesíthetjük a legkeményebb kihívásokat, mivel a teljes, fejlesztők által megálmodott kalózos élmény a rendelkezésünkre áll. A Safer Seas módban ezzel szemben a Reaper és az Athena frakciók nem elérhetők, ahogy természetesen a frakció harcok sem. Emellett néhány világesemény, a Fort of the Damned és a Fort of Fortune sem elérhetőek. Ezen kívül minden olyan küldetés, aminek feloldásához 25-ös frakció szint felett kell legyél, sem lesz elérhető. Ilyen a raid küldetések nagy része. Viszont ha később úgy döntesz, hogy High Seas-re merészkedsz, és eléred az ezek feloldásához szükséges szintet, akkor később a Safer Seas módban is elérhető lesz. Mindkét mód támogatja a Tall Tale Story küldetéseket, szóval ha a lore és a karakterek világa érdekel, akkor a Safer Seas is bőven kínál kalandot. A világot szabadon bejárhatod, felfedezheted az eldugott szigeteket, barlangokat, sőt akár megküzdhetsz néhány ellenséggel is. A High Seas viszont az, ahol a játék minden aspektusa elérhető, beleértve a dinamikus eseményeket, hajóharcokat és minden eszközt, ami különlegessé teszi ezt a kalózkalandot. Kinek ajánlott a Safer Seas? Mindenképp ajánlott itt kezdeni, ha új vagy a játékban, mivel itt nyugodtan elsajátíthatod a játék alapvető mechanikáit. Megtanulod menedzselni a hajód a különböző helyzetekben, megtanulod a különböző eszközök használatát anélkül, hogy folyamatosan a horizontot kellene kémlelned. Ha esetleg Xbox konzolon játszol, és már birtokolod a játékot, viszont az online részhez elengedhetetlen Game Pass előfizetéssel éppen nem rendelkezel, a Safer Seas akkor is játszható marad. Ez a játékmód tökéletes lehet családoknak is, mivel lényegében egy kooperatív, kalózos élményt kapunk a PvP, vagyis a főbb veszélyfaktor nélkül. Egy biztos, mindkét játékmódnak megvan a maga helye a játékban. A Safer Seas egy nagyszerű belépő, a High Seas pedig a tapasztaltabb kalózók játszótere. Mielőtt lezárnánk ezt a videót, nézzünk meg néhány dolgot a Safer Seas játékmóddal kapcsolatban, melyet kommentek között láttam az elmúlt időszakban. Szerezhetünk Ancient Coint a Safer Seas módban? Igen, a Safer Seas módban is gyűjthetünk ősi érméket, az Ancient Skeletonoknak ugyanakkor az esélyük megjelenni, mint a High Seas-ben. Emellett a Plunder Pass jutalmai is megszerezhetőek Safer Seas módban. Ami külön jó hír, az Ancient Skeleton értékét teljes mértékben megkapjuk. Lehet horgászni Safer Seas-ben? Igen, horgászni teljes mértékben lehet a nyugis tengereken is. Minden halfajtát megtalálhatsz, és majdnem minden Hunter's Commendation is megszerezhető. Elérhetőek a Tall Tale Story Safer Seas-ben? Teljes mértékben. Az összes Tall Tale küldetés játszható Safer Seas módban is. Sőt, különösen ajánlott itt elindítani őket, főként akkor, ha nem valamelyik Disney univerzumba kell elteleportálnunk, hanem a tolvajok tengerén fog zajlani a kalandozás. Megjelenhet a Kraken és a Megalodon a Safer Seas-ben? Igen, mindkét legendás szörny megjelenhet a Safer Seas világában is. Ugyanolyan eséllyel és viselkedéssel tűnnek fel, mint High Seas-ben. Sőt, még a Shrouded Ghost is előbukkalhat, ha elég szerencsés vagy.
Használhatunk kapitányi hajót a Safer Seas-ben? Sajnos nem. Safer Seas módban nem lehet saját, kapitányként regisztrált hajót használni, és persze guildben hajózni sem. Ez azt jelenti, hogy nincsenek hajóhoz kötődő mérföldkövek, nem menthetők el egyedi hajókinézetek, és nem vásárolhatsz kapitányi készleteket sem hajódra. Lehet Plunder Pass hírnevet szerezni Safer Seas-ben? Igen, a Season Arena-n teljes mértékben gyűjthető Safer Seas módban is. Akárcsak az Ancient Coins esetében, itt is 100%-os mértékben megkapod azt, tehát ha csak az aktuális Season Pass szeretnéd teljesíteni, akkor azt itt is megteheted. Ha esetleg további kérdésetek lenne, nyugodtan tegyétek fel kommentben. Köszi szépen, hogy megnézted a videót, ha szeretnéd további tippeket és trükköket a Sea of Thieves világából, ne felejts el feliratkozni a csatornára és bekapcsolni az értesítéseket. És mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!